Aki jobban csalta izé. Jobban megy? Róla. Nem bugja. Neki fordítál. Hogy is? Na, telefont mondtam. Nem esett vele. Nem bet menetben van. Minden van. Itt megy a déli vonat? Igen. Nem baj, ha jó. Nem baj. Papa, hozni kellett volna a pecak. Húzózik. Látod? Aha, Oda-ja? azt nem tudom. Erre voltál? Mennek a nagy hajókázósok Baktaliba. Ott van Miska! Jetski. Ott! Ott a jetski. Ja. Elvízik. Jönnek a gyerek a blokkpostát. Itt mennek a dolgos emberek. A nagy emberek mennek itten. Hátul öregek. Viktornak. Jó, majdnem elestem. Nézd, ott is, azt is vette nagy. Na most gyere. Gyertek! Ott is jó. Üveg. Átszódja a halat. Fáját. Nagyon tudok videózni.